Tiszakécskén immár 25 éve folyamatosan fejlődik az üdülőturizmus, a szabadidő eltöltésének egyre több módja várja az ide látogatókat. A gyógytermálhoz kapcsolódó szolgáltatásokon kívül sportos, illetve családos programokra is lehetőség van, mint például a vízisízés, lovaglás, sétahajózás vagy vonatozás a helyi kisvasúton. A közelben lévő sok történelmi nevezetesség mellé egy újabb látnivaló építését tervezik, az európai nemzetek kultúráját bemutató Európa falut. Ebbe a vonzó környezetbe tervezünk felépíteni egy üdülőközpontot az ide látogatók téli és nyári vendéglátására. Az üdülőközpont területe 6 hektárnyi, 100 méterre van a termálfürdőtől, 600 méterre a szabadstrandtól. 22 szállásépület készül ligetes beépítésben, valamint egy központi épület az étteremnek és a közös rendezvényeknek. A területen fürdőmedencéket, sportpályákat, játszótereket, szabadtéri színpadot helyezünk el. A pihenni vágyók kényelmét fitness helység és szolárium, 2 zenés kerthelységes ételbár, 2 non-stop élelmiszerbolt, valamint több üzlet szolgálja majd. A központi épület földszintjére terveztük a 200 adagos konyhát és a galériás kialakítású éttermet, amely a székek átrendezésével színházi előadások, illetve rendezvények megtartására is alkalmas. Az étterem napi 3 étkezést fog biztosítani az üdülőknek. Az emeleten kávézó, társalgó, olvasószoba, vetítőterem és a klubfoglalkozások helységei lesznek. A pince szintre játéktermet tervezünk, valamint 2 bowlingpályát és sörözőt. Az üdülőépületek 20 férőhelyesek lesznek, egy-egy szállásépületben a földszinten 4 darab 4 fős, az emeleten 2 darab 2 fős lakóegység helységeivel. Kisebb közösségi összejövetelre is alkalmas a hangulatos társalgó és tejakonyha, amelyet a tetőterekben alakítunk ki.
Minden lakóegységhez külön WC és fürdőszoba fog tartozni. A szobákat kényelmesen bebútorozzuk, és televízióval és telefonnal is felszereljük. Tágas terasz is csatlakozik majd a földszinti egységekhez, szabadtéri tűzhellyel. Egy későbbi ütemben nemzetközi szintű sportcsarnokot is tervezünk építeni, amely az edzőtáborozásoktól kezdve mindenfajta sporttevékenységre alkalmas lesz. A 10x25 méteres medence lefedésével pedig télen és nyáron is üzemelő sportmedence várja a vendégeket. Az üdülőfaluban üdülőjogok megvásárlásával lehet majd üdülni. A főszezon egyhetes örökölhető joga 110 000, elő- és utószezonban 90 000 forint. Ezen kívül kapható lesz gyógyüdülés, szilveszteri és karácsonyi különjog is. Az üdülőjog ára tartalmazza az üdülőfalu összes szolgáltatásának igénybevételét. A szervizszolgáltatás évente az üdülőjog értékének 1,5%. A főszezonban gyermekcsoportokat és családokat, az elő- és utószezonban nyugdíjasokat várunk. Lehetőség van továbbá csoportos oktatásra, továbbképzésre, edzőtáborozásra és baráti találkozók szervezésére. Az üdülőközpont egész évben fogadja majd látogatóit.